Ott van 8-assal lehet gólt lőni, vagy 4-essel, de szóljál előtte, hogy kapula, helyezi a kapus. Ez szektoros? Nem, lehet helyezni megint. Pompás. Nekem most jó volt a Szerintem inkább több védőt lakjál, nem? Nem, a kirúgják a szektoros. most idős. Tudom, hogy nem ér. Nem, szektoros kirúgás. Kisebbet kellett volna lőni. A ötösről. A kapust elveheted, érdemes talán ide lakni, és megpróbálni ide berakni. De ez telag, nehéz, telag. És ha ez zavar, elveheted. Túl erős volt. Szektoros kirúgás? Szektoros. Előbb ragd le a labdát, nézd meg, hogy melyiknek tudod. Nincs. Nézd meg, hogy nem. Nézd meg, melyiknek tudod beadni, és hogyha zavar például az ötös, akkor az, hogyha érted, mit mondok. Mindig nézd meg, hogy melyiknek tudod beadni, és úgy vegyed el, hogy amit zavar. Igen, de azt elvetted volna ennek is, meg ennek is itt be lehetett volna adni. Itt meg, hogyha lelagad, akkor itt a kék meg lőhet kapura. A kaput elveheted. Na, ezt mondtam. És egy jobb játékosnál már gólt kaptál. Ott a 3-assal tudsz gólt lőni. De a 3-assal tudsz passzolni, meg gólt is lőni is tudsz. Hogyha elegendősen rá, hogy itt megérinted, és ide bemegy. Tehát a 3-assal is. Akkor passzold azzal, csak ne faltod le a 10-es, mert akkor lőhet kapura. Jó, nem ott van, de nem találtad el. Piros jön sima tacsal. Hát csak át kell lőnöd, mert nincs védője. Ide kell lőnöm. Így van. Megpróbálhatod. Nincs is meg. Nincs meg. Meg lehet mindig Nincs meg. Biztos? Ponton, jó, az úgy jó is. Te vagy. Ezért lett volna jó, ha van védőd, és akkor a 10-essel is lehet gólt lőni, 11-essel is lehet gólt lőni. Kapuka, vagy kapus. Mert visszanézző. Ha kapus volt, akkor te vagy, ha kapufa, akkor ő.